Szőlős blog. Június 16, 2012. Idén januárban vettünk meg egy háztáji szőlőt az Öreghegy oldalában. A terület ugyanaz, mint az almásnál. Mutatom, látszik. Falu fölött hegykoszorú. A szőlő 5 soros, igazából nem egy teljes háztáji. Állítólag Riesling szilváni fajta volt valamikor, de úgy vesszük észre, hogy mindenféle szőlőfajta van benne. A terv az, hogy besűrítjük a tőállást, és átoltjuk, vagy átszemezzük hársavelű szőlőre. Egy tőke hársavelűt találtunk a területen, és ezen fölelkesedve az összes környékbeli tőkéjét átoltottuk, vagy átszemezzük. Most így zölden, tehát június közepén még zöldoltás, zöld szemzéssel próbálkozva. Itt látszanak a lenyakazott tőkék, bennük a szemekkel. Közelítem. Csak úgy, ahogyan a kaliforniai filmekben láttuk, kiderül, hogy megfakad-e. A cél a jó kis hárslevelű termesztés. Meg is mutatom ezt az egy anyatőkét. A szőlő az már így néz ki rajta.